Az elmúlt években rengeteg menetrögzítő kamerát szereltem már be különböző járművekbe, és főleg az újabb, modernebb autóknál jelent mindig problémát az, hogy hol tudjuk ezeket az utólagos dashcameket elhelyezni a szélvédőn, hiszen a modern járművek már számos vezetés támogató funkcióval is el vannak látva, aminek az érzékelő szenzorai jellemzően itt a tükör mögötti kameraszigetbe vannak egy műanyag burkolat alá beépítve, és azért nagyon megörültem annak, amikor megkeresett a FitCamX, egy dashcam gyártó cég, hogy próbáljam ki az ő terméküket, ami gyakorlatilag ezt az elhelyezési problémakört kvázi teljes mértékben megoldja, hiszen egy autóspecifikus menetrögzítő kamerát kínálnak, de hogy egész pontosan mit tud ez a termék, milyen érdekességekkel, milyen innovációval rendelkezik, ez ki fog derülni a videóból. Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Én Gábor vagyok az Autós Novitól, tartsatok velem ez alkalommal is! Megjött tehát a FitCamX-től a menetrögzítő kamera, amit a Kia Ceedemhez rendeltem. Korábban volt már több menetrögzítő kamera beszerelve az autóba, például ugye a Kenwoodnak a menetrögzítő kamerája, ami egy ilyen black box verzió volt, és hát megmondom őszintén, hogy ezen a csodálatos műanyagon valamilyen szinten megragadt, de a nyári nagy melegbe mindig eleresztett a ragasztás, és mindig így lógott kocsányon ugye itt a kivezetett vezetékeken, és hát az annyira nem tetszett. Utána most nemrégiben teszteltem a Viroidnak az egyik kameráját, ami szintén ide volt ragasztva. Jópofa, diszkrét volt az elhelyezés, de nem volt az igazi. És amikor megjött ez a kamera, gyakorlatilag ezt a kamerasziget burkolatot le kellett csak pattintanom, feltűnt a csatlakozás és az összes vezetés támogató funkciónak a szenzora, ami ugye itt a burkolat alatt be van építve, és hát annyi a különbség között a burkolat között, meg között a burkolat között, hogy itt benne van már a 4K-s fedélzeti kamera, tehát a dashcam, ami gyakorlatilag abszolút nincs túlbonyolítva, SD kártyafoglalat az oldalán, illetve 2 gombunk van egy pillanatfelvétel készítési lehetőségünk, illetve egy kibekapcsoló gomb. Minden mást applikáción keresztül tudunk elérni a kamerán, és ugye ehhez kértem még egy hátsó kamerát is, elől 4K felbontásunk van, vagy éppen Quad HD felbontás, attól függően, hogy az applikációban hogy állítjuk be, hátsó kamera tekintetében pedig Full HD felbontást kapunk. Többféle csomagajánlat van egyébként, autótípus függően a FitCamX oldalán, ezt majd be fogom rakni itt a videó leírásában a linket, hogy hol éritek el a termékeket, és a végén majd mondok érdekességet is ezzel kapcsolatban. Minden esetre szerelés technikailag valami fenomenálisan működik ez az egész dolog, hiszen ha lepattintod ezt az egész burkolatot, akkor ugye feltárul itt a csatlakozás, és ugye az ilyen jellegű autóknál már aktív tükör szokott benne lenni az autóba, aminek ugye van tápellátása, sötétíthető tükör, meg mi egymás, és nem kellett más csinálni, csak a készletbe kapott kábelt, egy Y kábelt rá kellett dugni a kamerára, illetve magára az autónak a csatlakozójára, a tükör közé, és már is kész volt az egész szerelés, vissza kellett csak pattintani, és már működik is. Nyilván a hátsó kamera bekábelezés az egy külön sztori, de ez se egy olyan bonyolult dolog. Azok számára viszont, akiknek csak első kamera kell, azok akár maguknak meg tudják otthon csinálni. Most magam ellen beszélek, mert ugye a szerelésből élek főként, de ez annyira precíz és annyira pontos, és nyilván autótípus függően változik a bonyolultsága a beszerelésének, de itt a Kiánál az, hogy ezt innen lepattintom, gyakorlatilag 4 helyen van föl, egy kicsikét masszívan tartja, de egyszerűen le lehet venni, és lepattint, felpattint, kész. És egyébként a hátsó kamerának a kábelezését is ugye itt el lehet hozni, ugyanúgy megvan a kamerán, a hátsó kamerának a bemenete, végtelenül egyszerűen szerelhető, amivel eddig még megmondom őszintén nem találkoztam más gyártó termékeinél. Ez annyira típusspecifikusan, annyira precízen meg van konstruálva, hogy per pillanat ennél jobb alternatívát nem igazán tudnék mondani menetrögzítő kamerára. Nyilván, hogyha valakinek nagyobb tudás, vagy nagyobb funkcionalitás kell, akkor választhat más univerzális terméket is. Egyébként a FitCamX-nek is vannak univerzális kamerái, de én szerintem ennek az egész rendszernek az OEM, illetve ez a gyári jelleg a lényege, hogy ez ennyire perfektül meg van csinálva.
Úgyhogy csak szuperlatívuszokban tudok beszélni, mert 4K felbontásban is tökéletes képminőséget, 2K felbontásban is tökéletes képminőséget tud biztosítani, nappal, éjszaka, szűrt fényben, tehát minden körülmények között tökéletesen jól tud működni ez a kamera, és hát mondom, nem utolsó sorban nem kell kábelezgetni. Viszont, hogyha valaki szeretne parkolóüzemmódot, és ugye folyamatos megfigyelést, akkor ahhoz vásárolnia kell egy külön parkolóüzemmód kábelt, amit külön meg lehet vásárolni, ezt nyilván felajánlja a honlap is, mint lehetőségek, a Polar szűrőtől, tehát az optikára rakható CPL filtertől kezdve egy csomó kiegészítőt megvásárolhatunk a kamerához, például parkolókábelt is, ilyenkor viszont óhatatlan, hogy szakembernek be kell kábeleznie a biztosíték táblára, és a megfelelő módon be kell kötnie, hogy meglegyen a tápellátás, hiszen ez a kamera csak úgy működik, hogyha gyújtásra tesszük az autót, tehát járó motornál működik ez az egész dolog. Úgyhogy az első kamera végtelenül egyszerűen installálható az autóba, de mutatok még valamit, amitől szerintem sokak számára még vonzóbbá válik ez a készülék, hiszen hogyha Wi-Fi-n keresztül csatlakozunk a menetrögzítő kamerához, hiszen valahogy kezelnünk is tudnunk kell a menürendszerét, és belépünk a FitCamX abba, amit egyébként ingyenesen le tudunk tölteni a FitCamX oldaláról, vagy az App Store-ból, vagy éppen a Play áruházból, akkor a kamera csatlakoztatása gombra rányomva rögtön meg is jelenik az élő kép itt a telefonunkon, ami osztott kép, tehát az első és a hátsó kamera képét mutatja. Ha pedig elfordítjuk fekvő pozícióba a telefonunk képernyőjét, akkor ugye ezt nagy képernyőn láthatjuk. Sőt, hogyha ugye megnyomjuk az érintő képernyőt, és nyomunk egy ilyen perspektívaváltást, akkor ugye a hátsó kamera kerül a főképernyőre, az első a kicsire, még egyet nyomva csak az első kamera képét látjuk, még egyet nyomva pedig csak a hátsó kamera képét láthatjuk. Szóval négyféle perspektívában tudjuk megjeleníteni az élő képet, ami szerintem tök jó, és ugye innen elérhető még a hangfelvétel bekapcsolása, mindent itt nagyon szépen magyarul kiír. Pillanatkép készítése van, illetve van a felvétel megállítása vagy elindítására lehetőségünk. Azt egyébként innen is, hogyha visszafordítjuk a képernyőt, láthatjuk, illetve kezelhetjük. És hát ugye magyar nyelvű menürendszerrel rendelkezik a teljes beállítások menü, tehát hangfelvétel kibekapcsolása, innen elérhető videófelbontás, ami jelen esetben ugye 4K, de ugyanakkor Quad HD, tehát 2K felbontást is választhatunk, attól függ, hogy kinek milyen felbontásra van szüksége természetesen. Expozíciót tudunk itt állítani, akkor időbélyegző, hogy legyen-e rajta vagy sem. Ami egyedül probléma ugye ezzel a készülékkel, illetve hiányosság, hogy nincs benne GPS modul. Következésképp ugye geolokációs adatokat nem tud rögzíteni, sebességadatokat se fog tudni nekünk kijelezni, ami sokak számára jó hír lehet, sokak számára meg lehet, hogy hiányzó fontos dolog, de hát ugye ezzel ennél a készüléknél sajnos együtt kell, hogy éljünk. Minden esetre ez én azt gondolom, hogy nem feltétlenül fontos mindenki számára. Vezetési ütközésérzékelést tudunk még állítani, ugye ennek az érzékenységét, hogyha menet közben valami történik bemünk egy kátyúba, vagy éppen nekünk jönnek oldalról, akkor ugye arra csinál egy védett fájlt a zárolt mappába, akkor a parkolómonitor ütközésérzékelést ugyanúgy be tudjuk állítani, tehát hogy parkolóba történik valami az autónkkal, akkor a parkolókábel ugye nincs bekötve jelen esetben, de a beépített akkumulátornak köszönhetően, hogyha meglökik az autót parkolóban, akkor is csinál egy rövid eseményrögzítést. Tehát valamilyen szinten védve vagyunk, de folyamatos felvételt azt nem tud, azt csak a parkolókábellel tud a készülék készíteni. Úgyhogy ezek az alapbeállítások, amikkel számolhatunk. Van Wi-Fi-nél, Wi-Fi jelszó, ezeket ugye tudjuk változtatni, firmware verziót, tudjuk az applikáción keresztül frissíteni a készüléknek a firmware-ét, vissza tudjuk állítani az alaphelyzetet, tehát végtelen egyszerűen kezelhető az egész rendszer, illetve természetesen az alkalmazáson keresztül, hogyha az SD kártyát nem akarjuk kivenni és a számítógépen keresztül megnézni a felvett tartalmakat, akkor ide belépve szépen lassan, nyilván itt a Wi-Fi kapcsolatnak a függvényében, ez egy picikét lassabban történik, de megjelennek a korábban felvett tartalmak, amik ugye dátum szerint jelen esetben 1 perces snittekre van bontva, és hát ugye első-hátsó kamera
képet tudunk detektálni, illetve ezeket tudjuk lekezelni. Mondjuk, hogyha rálépünk egy ilyen felvételre, akkor itt is, hogyha fekvőképet nézünk, akkor mutatja. Kicsit akadozik ugye itt a Wi-Fi jelszint miatt, de ettől függetlenül teljesen jó, és látható, hogy szép, éles képet csinál a kamera. Jelen esetben nekem Quad HD felbontáson van a legtöbb felvételem felvéve, és nyilván, hogyha 4K felbontást választjuk ki a beállítások menüben, akkor még jobb felvételi képminőséget kaphatunk, feltéve, ha ehhez a megfelelő menetrögzítő kamerát választjuk ki a Fitka Mix webáruházából, hiszen jelen pillanatban ezek a termékek csak innen rendelhetők meg. Viszont a videó leírásában találtok egy linket, amire, hogyha rákattintatok, akkor a Fitka Mix webshopból kedvezményes áron tudtok vásárolni magatoknak az autótokhoz leginkább illeszkedő OEM jellegű, ilyen nagyon innovatív, akár 4K felbontással rendelkező menetrögzítő kamerát, úgyhogy ha csak pár ezer forinttal is, de olcsóbban juthattok hozzá ezekhez a készülékekhez, legyen az csomag, vagy éppen szimpla 4K-s első kamera, vagy éppen parkolókábellel, CPL filterrel felszerelve komplett csomagok. Szóval a mai világban azt gondolom néhány ezer forint is sok pénz, használjátok ki ezt a lehetőséget, ha már a Fitka Mix volt olyan rendes, és biztosította számomra ezt a promóciós lehetőséget, és hogyha tetszett ez a készülék, akkor nyomjatok egy lájkot itt a videó alatt, hogyha szeretnétek hasonló termékbemutatókat, termékteszteket, autóbemutatókat, autóteszteket, vlogokat látni, akkor a legegyszerűbb mondja még mindig, ha itt lent feliratkoztok YouTube csatornánkra, én mindenkinek megköszönöm, aki ezt megteszi, kövessetek be Instagramon és lájkoljátok szintén Facebook oldalunkat. Én nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ma, további szép napot kívánok, sziasztok!